A Szent Grál. Ez a varázslatos és rejtélyekkel övezett szimbólum, mely évszázadok óta egyaránt foglalkoztatja a régi korok lovagjait és a modernkori tudósokat. Valóság és legenda határmesdjéjén állva, a hagyományokhoz hűen, a Szent Grál keresése még ma is irodalmi alkotásokon és történelmi kutatásokon keresztül elevenedik meg. A Grál, mely minden rejtélyek között az első és mindközül a legkülönbb, ami azért lehet, mert a tudósok eleddig számos értelmezést adtak neki. Sokaknak egy híres irodalmi művet jelent, míg másoknak pusztán az utolsó vacsoráról ismert kupa. A keresztény hagyományokat figyelembe véve a Grál a pogány népek megtisztításának eszköze. Az alkimisták számára a tudást jelenti, melynek kutatása megegyezik a bölcsek kövének keresésével. Carl Gustav Jung szerint a tudat alatti felszínre kerülése önmagunk jelképe és az alkímia misztikus gyűjtőhelye. Adolf Hitler szerint egy mágikus eszköz, mely segít neki egy gigászi hatalomra szert tenni. Bármelyik magyarázatot is vesszük alapul, a Grál, ez a hihetetlen tulajdonságok és legendák eredetének mágikus erejével megáldott különleges tárgy, mindenki számára az igazság a bölcsesség keresésének szimbólumává vált, és az is maradt évszázadokon át. Minden tradíciónak megvan a saját mitológiai és legenda része. Valami, amit meg kell fejteni. A szó eredete a latin legenda, és ezek közül, a megfejtendő titkok közül esetünkben az első nem más, mint a hagyományos bölcsesség rejtélye, amely alapvetően három szimbólumból áll. A hagyományos nyugati grál kultúrában megtaláljuk a kérdéses szimbólumok összességét, amik persze nagy részt az irodalmi műalkotásokban jelennek meg, úgy, mint a kardot vagy a dárdát, a könyvet vagy a követ, és végül magát az edényt. A Szent Grál legendája valamikor a keresztes háborúk után kezdődött, és gyorsan terjedt a nyugati világban. A történet 1095-ben kezdődött, mikor II. Orbán pápa felhívásának elegettéve a keresztes lovagok elmentek a Szentföldre, hogy megvédjék a Szent Grált. Feladatuk az akkor muzulmán fennhatóság alatt lévő Jeruzsálem visszafoglalása volt, valamint azok védelme, akik a megváltó Krisztus szenvedéseinek helyszíneihez zarándokoltak. Maga a grál szó származása nagyon bonyolult, és persze összetett. Mindenek előtt tudnunk kell, hogy ez a szó kettős eredetre utal. Az első jelentés egyértelműen céloz a befogadó képességre, azaz egy edényre, mely azt a bölcsességet tárolja és képviseli, amelyet az évszázadok folyamán adtak át egymásnak. Ebből a szempontból elmondható, hogy a grál ősibb, mint a kereszténység, és így bármelyik hagyományba beilleszthető. Egy példán keresztül szemléltetve nézzük meg az ókori rómaiakat. Vegyük alapul a palládiumot, az isteni legitimáció jelképét, melyet Trójából Éneász Rómába, a Vesta szüzek templomába vitt, és nem mást szimbolizál, mint Minervát. Így átvitt értelemben ezt a grálnak lehet tekinteni, amely egy olyan edényzet, amiben az isteni áldások találhatóak. Míg a másik jelentésében a grál feltehetően a következő latin melléknévi alakokból ered, gradialis, gradualis, ami aztán grállá változott, és egy olyan lépcsőzetes útra, olyan lépésekre utal, mely jelöli a lényeges pillanatokat, és precízen összehangolja, rendezi a szellemiség megvalósításával. Elsőként a grálról 1181 és 1190 között Chrétien de Troyes írt. A mű címe, mely Parsifalról szól, a grál meséje, amelyet Elzászi Fülöpnek, Flandria grófjának ajánlott fel. Parsifal egy furcsa felvonulást látott. Egy inas egy fehér lándzsába kapaszkodott, melynek tetejéről csöpögött a vér. Aztán két inast látott, akik egy-egy aranygyertyatartót tartottak, és egy szüzet, akinek a kezében kehely volt. Egy aranyserleg,
melyet számtalan tökéletes és ragyogó égkő díszített. A legszebb és legtökéletesebb, amit valaha bárki is látott. Mikor a terembe lépett kezében a kehellyel, az úgy világított, olyan erős fényt árasztott magából, hogy a gyertyák ragyogása elveszett a semmibe úgy, mint a csillagoké, amikor a nap vagy a hold feljön. A középkori regényíró Chrétien de Troyes Grálról írt novellája félreérthetetlenül a legegyetemesebbre helyezte a hangsúlyt. Mivel a katolikus egyházat akkoriban egyetemesnek tekintették. Emellett persze mítoszokban és legendákban, különös módon már korábban megtalálhatók, egyes katolikus jellemvonások, és ezek ettől előkereszténynek tekinthetőek. Ugyanezt láthatjuk Robert de Boronnál. Az ő Grál változatát később úgy fordították le a nagy közönség számára, hogy a katolikus hagyományok jelképeit és nyelvezetét is figyelembe vették. Ami azért érthető meg, mert ő volt az első, aki a pogány történetet, e szimbólumot keresztényé tette. A leghíresebb novellát a Grálról a 13. század elején írta Aritmateai József címen Robert de Boron. A Grált a legtöbben, mint az utolsó vacsora kehelyét ismerik, melyet ez a könyv is megerősít. A novella főszereplője itt már nem egy hős és annak karakterfejlődése, hanem az evangélikus, Aritmateai József, aki gazdag kereskedő, a Sanhedrin társaság tagja, és Jézus titkos tanítványa volt. Ő gyűjtötte a kehelybe a megváltó vérét a keresztre feszítésekor. 1210 körül Wolfram von Eisenbach megírta a Parsifalt, melyben újdonságot találunk. A Grál többé nem egy serleg, hanem egy mágikus kő, amelynek neve Lapsit ex Chillis. A kő természetfeletti erővel rendelkezik, és a lovagokat étellel és itallal látja el. Ha bárki kinyújtja a kezét a Grál előtt, mert élelemre vágyott, azonnal talált magának akár hideg vagy meleg ételt, régi vagy új recept alapján készültet, házi állathúsából vagy vadhúsából. A Grál, ez a mennyei gyümölcsadó, mely a világ gyümölcseinek bőségét kínálta, s mely gyümölcseinek élvezeti értéke megegyezett a mennyei királyságban leírtakéval. A kő ereje által a főnix madár elégett és hamuvá lett, majd a hamvaiból újjáélett. Nem létezett soha olyan beteg, aki ha kőre tekintett, meghalt volna az azt következő héten. És ha 200 évig nézte volna a követ, akkor az évek során a külsején csak a haja változott volna, mely őszbe fordult az idő elteltével. A kő átadta erejét az embernek, akinek csontszerkezete és húsa azonnal megfiatalodott. Ezt a követ másként úgy nevezték, a Grál. A remek német író Wolfram von Eschenbach a könyvében utal rá, hogy kettős alkalmazást tulajdonít a Grálnak. És arról a lehetőségről beszélt, hogyha a Grált nem a megfelelő módon használnák, vagy olyas valaki használná, aki valamilyen okból már nem formálhat rá jogot, akkor egész egyszerűen a Grál veszélyt jelenthetne a földre, és katasztrófát okozhatna. A Grál valódi jelentése az volna, hogy pontosan annyi erőhöz és tudáshoz férjünk hozzá, amennyivel emberként képessé válunk arra, hogy megbirkózzunk azokkal a feladatokkal, amelyekre hivatottak vagyunk. Egyé válni a feladattal, amint az Eschenbach novellájából is feltűnik, azt jelenti, hogy hogyan tegyük fel a megfelelő kérdést a megfelelő időben, és ez az, amit Percival nem tesz meg. Kényszerítik és arra kárhoztatják, hogy menjen teljesen végig mindkét subspeci interitoritatis úton. Az egyik a saját belső énje, a másik egy küldetéssorozat, mely rendkívüli és hihetetlen kastélyokon vezet keresztül, és azt a célt szolgálja, hogy felfedezze az összefüggéseket és a megfelelő pillanatokat. Wolfram szerint a kő smaragdból van, és egykor Lucifer homlokát díszítette, még a mennybéli lázadását megelőzően. Isten száműzte őt, és azok az angyalok vitték le a földre, akik semlegesek maradtak a lázongások ideje alatt. És most kezdjük meg utazásunkat azokra a helyekre,
melyeket a történelem úgy ismer, mint a kereszténység kezdetét jelző legfontosabb ereklyéjének őrzőit. Glastonbury városában vagyunk, ahová időszámításunk szerint nagyjából 70-ben megérkezhetett Aritmateai József, és feltehetőleg ő alapította meg az első keresztény templomot. A zsidók azzal vádolták Józsefet, hogy ellopta Jézus testét, mikor ő feltámadott a halálból. Így egy toronyba zárták egyedül, és megvonták tőle az élelmet. Jézus fénytől övezve megjelent az éhező börtönében, és Józsefnek adta a serleget. Ó, én Uram! Méltónak találtattam hát, hogy ama rendkívül értékes edényt őrizzem, melybe véret csepegtetett. Őrző leszel mától, József, és téged az kövessen, akit te kijelölsz, válaszolta Jézus. A bebörtönzött éveket követően József 12 fős misszionárius csoportjával elhagyta a Szentföldet. Számos dokumentum erősíti meg, hogy Aritmateai József társaival megérkezett Nagy-Britanniába az első században. Aritmateai József Marseille-be érkezéséről ír egy feljegyzést Borromeo bíboros vatikáni könyvtáros az 1601-es években az Annales Ecclesiastice-be. Feljegyezték még, hogy József Nagy-Britannia felé távozott. Egy másik dokumentum, a De Santo József ab Arimateia, beszámolót tett arról, hogy Aritmateai József időszámításunk szerint 63-ban Szent Fülöphöz ment Galliába, a mai Franciaország területére, és a leziei Freculfo püspök későbbi feljegyzései arra utalnak, hogy folytatta útját Angliába. Megérkezésükkor Aritmateai József és 12 társa felépítették a kis Szent Mária templomot, létrehozva az első keresztény templomot Európa nyugati részén és az első keresztény közösséget is. Jó pár száz méterre az apátságtól valóban megtalálható a serleg forrás, ahová minden valószínűség szerint József próbálta elrejteni a szent erekjét. Mielőtt József meghalt, kijelölte Brón nevű sógorát a grál őrzőjévé. Bront egészséges halásznak vagy halászkirálynak nevezték, amiért az egész társaságot hallal lakatta jól, melyet a grálba helyezve sokszorozott meg. Arthur király idején Glastonbury állandó, heves áradások színtere volt. Nem más, mint egy hatalmas mocsári terület, mivel a tenger szintje alatt helyezkedett el. Központjában volt a Tor, a mágikus hegy, mely szemmel tartotta a környéket, és úgy tekintettek rá, mint a kelta mennyországba vezető kapura, s melynek helyén ma a 12. századi torony áll. Glastonbury ennek alapján lett Avalon, a kelták égi temetkezési helye, a megáldottak egyfajta szigete, ahol az elhunytak új életet ismerhetnek meg, melyben a fények, a színek, a zene, a tánc és a lakomák az uralkodóak. Glastonbury. A hely, ahol 1190-ben Arthur és Guinevere sírját megtalálták. A sírok körülbelül 5 méter mélyen feküdtek, kőtáblákkal voltak borítva, és a kereszt alakú fejfán a következő kőbevésett szöveg volt olvasható. Ich iacet septultus in clitus rex Arthurius in insula Avalonia. Azaz, itt fekszik a híres Arthur király, akit Avalon szigetén temettek el. Valamikor az első évezredben a Glastonbury szerzetesek felfedeztek 2 fiolát, amelyeket feltehetőleg Aritmateai Józseffel együtt temettek el. A fiolákat megörökítették a Szent János templom színes üvegeiben. Más legendák, illetve egyéb történelmi források is említést tesznek a grálról. Közülük az egyik Katárhoz köti a grált.
Wolfram von Eisenbach a Parsivalban, a Pireneusokba helyezi a Grál kastélyát, melynek neve Munsalves. A kastély urát Eisenbachnak hívták, míg egy másik novellában Perillának. Élt egy férfi, akit Raymond de Perelnek hívtak, és ő volt Monsigur grófja a Kátári hegyi községnek. A Grál és a Katarok közötti összefüggés vitatható, és ebben a vonatkozásban nem rendelkezünk minden kétséget kizáró dokumentumokkal. A Kataroknak volt egy titkos hagyományuk, amelyet hiányosan megkurtítva és bizonyos szempontból megszépítve örököltünk meg. A megszokottól eltérően ez egy teljesen tiszta, tökéletes, hibátlan és az erőszak minden formájától mentes kép. A Katarok rejtegették titkos tanításukat, melynek mi csak ezt a teljesen tiszta, hibátlan, minden erőszaktól mentes formáját ismerjük, de az eredeti tanok, melyeket sajnos nem teljesen ismerünk, egyenesen a bogomilok tanításából származott. Másfelől a bogomilok a rejtélyeiket és a doktrináikat, illetve azok részeit egy sokkal homályosabb szokásra alapozták, és ez az ő esetükben egyértelműen kapcsolható a Kainiteshez. A Katarok elleni küzdelmet nagy gondossággal egy náci tiszt Otto Rahn tervezte meg. Egy katari szakértő és egy SS-tiszt címmel könyvet írt 1933-ban, melyben művében nem csak azt állítja, hogy Munsalves nem más, mint Monsigur, hanem azt is, hogy Eisenbach Parsivaljának szereplői nem mások, mint Simon de Montfort kereszteseivel szemben álló katár hősök. Parsivalról pedig azt állítja, hogy nem más, mint Carcassonne vikomtja, Raymond Roger Trencavel. Ha elfogadjuk azt a feltételezést, mely szerint a Grált elvitték zarándok útjaikra, akkor elképzelhető, hogy az a kastély kifürkészhetetlen zugainak egyikében lehet még ma is, egyéb kincsek társaságában. Az is helytálló, hogy a Grál története összefonódott a mindenki által jól ismert templomos lovagokkal, vagyis a templomosokkal. Ők azok a templomos lovagok Eisenbach Parsifaljából, akiket rávezetnek arra, hogy ők mindentől függetlenül és megváltoztathatatlanul a Szent Grál őrzői. A templomosok egy szerzetesi és egyben katonai lovagrend volt, melyet 1118-ban vagy 1119-ben Hugh de Pienne, Geoffroy de Saint-Omer és másik hat lovag hozott létre Szent Bernát parancsára. Azért, hogy biztosítsák azon zarándokok biztonságát, akik Jeruzsálembe mentek, hogy meglátogassák a szent sírhelyet. Eisenbach azt állítja, hogy könyvéhez az alapvető információkat egy Flegetánis nevű arabtól kapta, aki viszont a csillagokból szerezte azokat, mivel állítólag nagy tudósa volt a fekete mágiának, és egy sokkal szigorúbb szellemiség használatával képes volt olvasni a csillagokból. Wolfram történetében azt mondja, hogy az alatt az idő alatt, míg az új király, vagyis az új hős eljövetelére várunk, a Grál egy kétes és veszélyes eszköz lesz, melyet a templomosoknak kell megvédeniük, akik személyazonosságát nem lehet feltárni, hanem pont olyan titokban kell őrizni, mint magát a Grált. Kezdetben a templomosok tagjaikat Christi Militesnek, azaz Jézus lovagjainak hívták. A rend valójában Jeruzsálemben alakult meg, II. Balduin király palotájának keleti szárnyában, mely palotát Salamon király ókori templomának romjain hozták létre. A nevüket ekkor változtatták a templomos lovagokra, amiből később kialakult egy rövidebb megnevezés, a templomosok. Sokak véleménye szerint a Szent Grált, amikor a templomosok birtokolták, egy kis kápolnában temették el, amit Roslinnak hívnak, és Skóciában található. A helyet a Szent Clair templomosok vezették.
A kápolnát 1440 és 1490 között építették Sir William de St. Clair megbízásából. Sírján ma is látható egy vésett kereszt, melynek keresztje az örökké valóságot jelképező nyolcszög, amit egy rózsa szimbólum vesz körül. A sírkő egészében Krisztus vérére utal. William. Leszármazottja annak a híres Sir Henry St. Clairnek, aki 1100-ban részt vett az első keresztes hadjáratban, a híres Hugh de Piennel, a templomosok rendjének alapítójával, aki feleségül vette 1101-ben Catherine de St. Clairt. A Roslin kápolna a kutatásoknak köszönhetően bizonyítható hasonlóságot mutat Herod templomával, melyet Krisztus idejében Jeruzsálemben építettek, azon a helyen, ahol 3000 éve Salamon temploma állt. A kápolna bejáratánál 14 pompázatos oszlop látható, melyeket szobrokkal díszítettek. Van itt két oszlop, elrendezésük azonos Herod templomának fő oszlopaival, a bozzal és a jáhinnal, és szinte pontos másai azoknak. A kápolna díszítésében meglepődve tapasztalhatjuk, hogy búzakalászok és aloe vera levelek tűnnek fel, melyek eredeti amerikai növények. Figyelembe véve azt a tényt, hogy a kápolnát 10 évvel Amerika felfedezését megelőzően építették, az oszlopokon lévő alkotások bizonyítékként szolgálnak arra, hogy már korábban is szálltak partra emberek Amerikában. Andrew St. Clair néhány írására hagyatkozva felvetődik, hogy egy csapat templomos, köztük Sir Henry St. Clair 12 hajón indult útnak, akik vezetője nem más volt, mint a velencei tengerész Antonio Zeno, és az északnyugati átjárót használva elérhették Új-Skóciát a mai Kanadában. A kápolna nyugati bejáratánál a baloldali templomban egy sebesült fejet láthatunk, mely egyesek szerint egy orvul megölt tanoncot ábrázol. A szóbeszéd szerint a remekbe szabott oszlopot a mester hosszú távol létében a tanonc egyedül készítette, és első ránézésre kiderül, hogy egy remek mű. Visszatérve, a mester meglátta a műalkotást, amely a beleegyezése nélkül készült, és irigységtől fűtve megölte a tanoncot. A sokak által megbecsült grál kutató Trevor Ravenscroft 1962-ben bejelentette, hogy 20 év után befejezte kutatásait. Azt állította, hogy megtalálta a grált az úgynevezett tanonc oszlopban. A fémdetektorok, melyeket az oszlopon használtak, egyértelműen behatárolták az oszlop közepén a fémtárgyat. A tulajdonos Lord Roslin viszont megtiltotta a további kutatások kapcsán a röggensugarak használatát az oszlopon. Vannak más helyek is, melyekről feltételezik, hogy a világ legbecsesebb ereklyéjét őrzik. Ilyen a Del Monte kastély, amely Olaszországban, Bari tartományban található, a Pugliai Morge-hegység egy elszigetelt részén. Egyik a legremekebb és legpompásabb emlékműveknek a középkorból, melyet II. Frigyes épített 1240 és 1250 között. Egy nagyon eredeti és sokak szerint szimbolikus nyolcszögletű tervek alapján. A kastély jellemzői nyolcszögletű tornyok, rendkívüli bejárat, a tetején a duplán és szimplán bordázott földszinti ablakok és a tornyokon látható vékony rések. Egyesek szerint nagyon szoros a kötelék a kastély és a templomosok között még akkor is, ha ezt a történelmi tények nem erősítik meg. A nyolcszögletű minta nagyon közel áll a rendhez, és itt ez számos helyen megtalálható. Paradiso.
1000 éves történelmet és legendát találunk itt. Ez a templom egyesít szinte mindent. Véletleneket és rejtélyes üzeneteket, csodákat és az emberek imáit. 1087-ben kereskedők egy csapata hozta Báriba Törökországból Szent Miklós maradványait, aki 700 évvel korábban a katolikus püspök volt Mirában, mely napjainkban a törökországi Kale. A bazilikát megbecsülésük jeléül építették. Valójában a szent átszállítása nem szolgált másra, csak hogy leplezni tudjanak vele valami nagyon fontosat, magát a grált. A kereskedők valójában lovagok voltak, akik 7. György pápa titkos küldetését teljesítették. A kehely erejével a pápa tökéletesen tisztába volt, de nem tervezte nyilvánosságra hozni sem a küldetését, sem a saját felfedezését, mivel ez a tárgy pogánynak számított, illetve minden esetre a katolikus vallásnál egy sokkal egyetemesebb vallás szimbólumának. Türelmetlenül várta vissza a kelyhet Szárrákból, mivel aggódott amiatt, hogy jelenléte a török földön segíteni a szaracénok terjeszkedését a bizánci birodalom rovására, ami hátrányosan érintette volna a keresztény erők tervezett előrenyomulását a Szentföldön a zarándokok védelmében. A szent maradványainak feltárása indokolta a törökországi expedíciót és a bazilika megépítését Báriban. Második György már nem élhette meg az általa elrendelt küldetés sikerét, mivel 1085-ben elhalálozott. Utódja második Urbán ismerte az okokat. Tisztában volt vele, hogy azért olyan nagyon fontos az egyháznak az erekje, hogy az a seregeket erővel töltse fel a hitetlenekkel szemben. Nagy volt a feszültség a keresztény és a muzulmán világ között. Mindenhol érezni lehetett, és mindenki tudta, hogy a háború bármelyik pillanatban kitörhet. És valóban, pontosan második Urbán volt az, aki kihirdette az első keresztes háborút. És honnan indulnának a keresztesekkel megtömött hajók, hogy felszabadítsák a palesztin szentföldet? Innen Báriból. Két oka lehetett annak a döntésnek, hogy a grált inkább Báriban, és ne Rómában őrizzék. Az első, hogy a szent földre tartó lovagok innen hajóztak ki, és így a grál kifejthette volna rajtuk jótékony hatását. A másik az, hogy jelenléte megvédhette volna Robert Guiscardot, Puglia Norman királyát, a pápa főszövetségesét 4. Henryvel folytatott küzdelmében. Vagy azon zarándokok, akik Európán keresztül utaztak a középkorban, vagy talán a Savoy család a halotti lepellel együtt hozta a grált az akkori piemonti királyság fővárosába. A szobrok az Isten nagy asszonyának templomának temetőjében a Pó folyó partján jelzik azok számára, akik képesek felfogni ezt a bonyolult jelképrendszert, a serleg titkos helyét. 1814-ben elhatározzák, hogy megépítik az Isten nagy asszonyának templomát, annak tiszteletére, hogy a Savoyok visszatértek Turinba Napóleon leverését követően. És 1831-ben Fernando Bonsignor a római Pantheon mintájára elkészítette. Egy látványos lépcsősor található a templom előtt. A jobb oldalon a vallás szobrai láthatók, míg a bal oldalon a hit szobrai emelkednek. Ezek a szobrok egészségtől duzzadó női alakok, és részleteikben meglehetősen szokatlanok. A jobb oldali egy büszke arc kifejezésű nő, a háromszöggel a fején, amely az isteni szem ábrázolása, és a lábánál a pápai tiara van. Egy térdelő angyal a törvénytábláit nyújtja át, miközben a ruhája szegélyét érinti, a nő jobb keze a keresztet tartja. A másik nő a hit, egy álló angyala jobbján, állítólag a grál pontos rejtek helyének részleteit osztja meg velünk. A jobb kezében egy nyitott könyvet tart, a baljában pedig az ég felé emelt kelyhet.
Néhány tanulmány szerint ez a kehely szimbolizálja a grált, míg az irány, amerre a női szobor tekint, és egyéb más adatok feltehetőleg a titkos irányt jelölik, mely alapján az erekje rejtek helye feltárul. Az egyiptológus Bygent, az ezoterikus Lig és az újságíró Lincoln az egyik leghihetetlenebb és legforradalmi feltevéssel hozakodtak elő a Grál magyarázata kapcsán. Szerintük a Grál egy dinasztia, egy családfa, mely leszármazottjai mind Jézustól valók. Az biztos, hogy van annak lehetősége, hogy mint szó a grál magában foglalja a szánjelzőt, a szán grál helytelen átírása lenne a szán greálnak, ami jelentése királyi vér. A kereszthaláltól megmenekülve a megváltó egyenesen Dél-Franciaországba költözött Mária Magdolnával. Gyermekeik lettek, akik leszármazottjai a francia Merovingian dinasztia tagjai voltak. 1892-ben Reneuil-Chatonban egy plébános, akit úgy hívtak Berger Saunier, a templom oltárában fedezett fel bizonyos titkos iratokat, amelyek más dokumentumok felfedezésének kiinduló pontjai. Ezek mind azt bizonyítják, hogy a Merovingi család nem halt még ki, és pont ezért Krisztus közvetlen leszármazottjai még mindig közöttünk vannak, és akiket ma is véd egy régi ezoterikus titkos társaság, amelynek neve a Siorrend, akiknek célja a monarchia helyreállítása a megfelelő időben. Reneuil-Chatonban a plébános Béranger Saunier és a Grál. Ez így egy három ismeretlenes egyenletnek tűnik. De vajon pontosan mi is az igazság? Nos hát, minden bizonnyal a valóságban ő egy plébános volt, aki attól vált feltűnővé, hogy állandó jelleggel rettentően gyanús és feltűnő látogatásai, illetve furcsa jellegű eltűnései voltak. Gyakran látták őt martinista körökben. A szabadkőművesekről is szól a fáma, meg okkultista csoportokról is. Bizonyos szempontból irányították egy olyan feladat elvégzésére, amiért valószínűleg meghatározott összeget kapott. Egész egyszerűen ennek így kellett lennie. Megbízták egy feladattal, ő teljesítette azt, és kifizették őt. Máskülönben nem találhatnánk magyarázatot a pénzre. A cél az volt, hogy találjon valamit, és ő természetesen megtalálta azt. Egész egyszerűen nyomokat hagyott maga után, kézzelfogható nyomot hagyott, mind szimbolikus értelemben, amelyet ugye megerősítettek a templom renoválásának alkalmával, és a kertben a szent épület előtt szintén, és nyomot hagyott még kódolt feliratokban is. A plébános nem tett mást, mint feltárt valamit, amit nagyon régóta ott tárolt egy titkos társaság. A csoportot úgy nevezték, hogy AA. Ezt a nevet helyesen úgy értelmezhetjük, hogy az angyali barátság társasága, azaz az angyalok. Ez a társaság követőit plébánosokból és az Aude régió klérusából toborozta. Az erre vonatkozó dokumentumok a mai napig megtalálhatóak, sőt, ilyen típusú iratokra lehet rábukkanni a Vatikán könyvtárában is. Mindannyian tudjuk azt, hogy abban a pillanatban, amint egy állítás szányra kap, azt azonnal cáfolni akarják, ezért van az, hogy a találgatásoknak valós és megcáfolhatatlan tényeken kell alapulniuk. Az igaz, hogy semmilyen utalás nincs arra, hogy a grál iratok jelenleg Reneuil-Chatonban lennének. Valószínű, készült egy egyszerű nyers másolat, mely lehetőséget nyújtott valakinek vagy valakiknek az iratok illegális használatára, ezzel kétségbejtve Béranger Saunier-t.
Az illető felhasználva az ő kétségbeesését azonnal hozzálátott, hogy összerakja ezt a történetet, akármennyire zagyva is az. Egy mindenki számára képlékeny masszává, egy feltételezéssé, mely megtagadja és visszautasítja a nyugati hagyományok alapját azzal, ahogy figyelmen kívül hagyja a Bibliát, és nem különben az általunk ismert nyugati kultúrát is, de egyben azonosul azokkal a közismert elgondolásokkal is, amit a zsidó vagy muzulmán hagyományok képviselnek. Vannak tehát olyan személyek, akik ezzel a megcsavart értelmezéssel dolgoztak, úgy mint Dan Brown, vagy az előtte élők, mint Lincoln, Begnet és Leet. Ők kidolgoztak egy elméletet, amely nem csak, hogy nem megmagyarázható szimbolikus értelemben, hanem amelynek nincs egy eredeti eleme sem. Az a feltételezés, hogy Krisztusnak utódai voltak, már régi történet. A Korán volt például az első, amely megemlítette ezt. Természetesen, ha Krisztusnak utódai lettek volna, akkor ma közöttünk körülbelül 2.856.000 ember lenne az, aki az ő király véréből származna. Hozzá szeretném tenni még ehhez azt is, hogyha abban az időben franciául beszéltek volna, akkor meg lehetne próbálnunk a Saint-Rilt, a Saint-Grailt és a Grál kifejezéseket társítani. Nyilvánvaló, ez csak akkor lehetséges, ha feltételezzük, a francia nyelv a latin előtt fejlődött ki, ami persze egyértelműen ellentmondás. Ez mind azt szolgálja, hogy Béranger Sanier rejtélye ösztönzőleg hathasson a hasonló esetek behatóbb tanulmányozására. Nem szabad azonban abba a csapdába esni, mellyel valakik megpróbálják eltitkolni és összezavarni az emberiség eddigi ötleteit azzal, hogy ezt egy új verziónak tüntetik fel. Ösztönzőleg hathat ránk is, ha efféle történetbe helyezzük magunkat, amelyet még sosem írtak meg, de amely tartalmaz olyan rejtélyeket, amik a történet velejárói. Remélem, hogy ez gyakori lesz, mert amíg vannak rejtélyek, addig van élet és vágy arra, hogy felfedjük őket. A grál materiális és immateriális. A hatalom és a tudás szimbóluma. Az ember útjáé, aki önmagát keresi folyamatosan, a tökéletességre törekedve. Valaminek a birtoklása, amit természetéből adódóan soha nem fognak tudni definiálni. Örök és teljes.